A mai epik részben Cézár ismét bunkó volt, nem köszönt be, ezt a több órás vágás sem feledtetheti velünk. A karokat nézzétek, nagyon ott vannak. Zakynthos legjobb paliai állnak itt előttetek, lányok, úgyhogy aki akar velük találkozni, az jelölje be őket Facebookon, írjatok majd rám. És elindult a futam, gyerekek, nem létező íveket használ, hát körbeautózza, gyerekek, mi a fasz van itt? Hamilton megelőzi Alonsót, és nincs burulás, szépen bevették a kajat, olyan íveket használnak, gyerekek. Anya szülte! Hát anya szülte! Kérem szépen, a verseny 23. körében Lewis Hamilton üldözi Felipe Massát. És mit csinál a brit? Mit csinál a nagy britán versenyző? Hát körbeautózza! Hát agyabeteg! Lassul a tempó, gyerekek, bele kéne húzni. Na, ezt már szeretjük. De úristen, én nem erről beszéltem, mit csinál? Mit csinál az ember? Hát anya szülte! Nem létező íveket használ nagy-britán versenyző. És körbeautózza Massát! Igen, körbeautózza. Lewis Hamilton visszaszerzi a vezetést. Azaz, gyönyörű szép. Mondom, gazella testű pitbull kutyász. Safety car on the grid, Boldizsár és Hudor elbaszta, gyerekek, megpusztultak a srácok, na jó, nem, hál' Isten, nem történt ilyesmi, de idő túllépés miatt kiszólítják őket a pályáról, és fekete zászlót kapnak, és igen, fekete zászlót kapnak, vége Boldizsár és Hudor versenyének, elhagyják a pályát, bejönnek a box utcába, és sajnálatos módon konstatálniuk kell, hogy itt van ennek a futamnak a vége. Itt jön a két champion. Megizzadtak, látszik rajtuk, hogy van még mit kondizni, mert ez, gyerekek, nem volt semmi. Látszik rajtuk, hogy nem víz ez, hanem izzadság, nem víz, hanem izzadság, így van. Karok azért ott vannak flexesen, Boldizsár is feszítsen be egyen. És kiintik őket a pályáról, de semmi probléma. A közönség szereti őket, és megkapják a lájkokat, gyerekek. 100 lájk után jövőre visszajövünk ide, és csinálunk egy olyat, hogy a Mátéval én megyek. A videó későbbi részében láthatjuk szégyenteli esetet, amikor Cézár és Máté jetskizni próbáltak. Mit szóltok hozzá? Úgyis lesz 100 lájk, úgyhogy nem kell aggódni. Na, leveszik a tűzálló pilótaruhákat, kibudjanak a karok, majdnem szétfeszült már az egész. Nagyon a ruháknak a szerencséje egyébként, hogy ilyen hamar vége lett a futamnak, mert különben lepattantak volna a karokról, gyerekek. A karokkal nincs bírás, Zakynthos bikái leszálltak a jetskiről. Vlognak a legjobb epizódját láthattátok. Milyen volt? Én nagyon szürkekesen odaállok. Milyen volt? Egy interjút szeretnénk a versenyző uraktól készíteni. Azok is itt nagyobb voltak a hullámok ott belül. Nagyobb voltak a hullámok. De jó profi sofőrrel volt dolgom, úgyhogy helyrehozott mindent. Azt láttam úgy, hogy egyszer olyan nagyot ugrottál. Egyszer nagyon nagy volt, ez igen. Majdnem beleestem ott. Akkor azért az ijesztő volt, de megoldottátok. Hamilton skillek megvannak. Ez lenni szép hely. Jó, ez megért 30 eurót. Ráesik a fejükre, bazd. Cézár, a falubikája, Zakynthos Cities, Zakynthos Tengers, ugri! Ez hasas volt, nem fejes! Boldizsár, az Isten császár! Robi, ki a szenvedőre? Tessék felvétel! Még mindig jobb, mint hogy a Mert Boldizsár, te vagy! Máté, gyere arrébb!
Állítsd, de nem ugrok. Ezzel a kezem nagyon szeretően. Nem merek, bazd meg. Nekem fájni fog. Kurva lelöklek! A fejes nem tud felni! Három dobja? Boldi! Boldizsár, üzenj valamit a Cézár követőinek. Maromika. Hunika, mit üzensz? Iratkozzanak fel a csatornára. C, kötőjel, zárka. Cézár, mindenkinek köszöntünk itt mindenkit a Cézárka következő adásában. A failarbi nem szoktok látni, gyerekek, hogy most fog történni. Megpróbálok ugrani egy szaltót. Életemben egyszer próbáltam, akkor se sikerült. Nem van. Birodalom nem bukhat el! Robika lenni legjobb operatőr egész birodalomba, neki köszönhetni nagy szaltóugrás. Kalimera, Cézár követőinek, Kalimera. Gasszász mindenkinek! Gyerekek, birodalmi úszóverseny következik. Márton kollégámmal fogunk úszni egy 50 métert, azt kell tudni, hogy én régen úsztam, de már összement a tüdőm, mert minden nagy szar vagyok. Őről meg ki van gyúrva, mint állat. De mindegy, az a lényeg, hogy itt a technika meg az erő között fog menni a harc. Egy 50 méteres verseny lesz. Aki jön, azt meghívja a másikat egy sörre, és ennyi lesz az egész, nem egy nagy dolog. Az a lényeg, hogy itt ez a hajó, megmutatod szerintem. Itt ez a hajó, eddig kell előbb elúsznia 50 méterről, hát szemre lesz 50 méter, mert nem tudjuk kiszámolni, elúszunk valameddig, és ugyanonnan fogunk egymás mellől indulni. Na akkor szerintem kezdjük is. Birodalmi veterán légió, 4 éve nem úszott semmit, győzedelmeskedett, de nem sokkal, úgyhogy gratulálok a Mártonnak, de majd meghaltam én is, úgyhogy nem tekinthető dicsőséges győzelemnek, de azért beúsztam. Sziasztok, srácok, különben elkezdő videó. Elbeszéltek a többiek, hogy mennyire egy eszköz élni. Nagyon kíváncsiak, hogy ezt kérdezem, megpróbáltam még soha. Az a lényeg, hogy van a felállapot, hogy ki fogunk virálni őket, és úgy lesz a csapatuk. Robika itt fel, hogy lenni, hogy mit fogunk csinálni, megpróbálunk megvalni. Legyen, hogy tetszett, addig is sziasztok! Életre szóló érvény annak, aki nem olyan buzi lehet, mint én. Ha 3-szor vagy 4-szer nem estem le, akkor egyszer sem. Amúgy élveztem, csak nézzétek meg a pokám, az gotya, térdem gotya, állam gotya, nem tudom mennyire látszik.
össze-vissza köptem magam. Jó volt. Nem értek én ehhez, nem tudunk többet ilyet csinálni, de azért mindenkinek csak a állítókat nem akar hallni. De amúgy lehet próbálni, mindenkinek tényleg egyszer az életben egyszer siker próbálni. De majd jelentkezem még másik napokon, ennyinek van mára, sziasztok!